Szomszédvárak találkoztak a megyei labdarúgó bajnokság hétvégi 13. fordulójában. A keszthelyi Lazaren Café együttese fogadta a Hévíz csapatát. A vendégek azonnal támadólag léptek fel, az első negyed órában szinte nyomasztó fölényben játszottak. Mire a keszthely levegőhöz jutott volna, a 25. percben egyértelmű helyzetben büntetőt ítélt ellenük Varga játékvezető. Török Milán értékesítette a 11-est. Alig egy perc múlva viszont a hazaiak jutottak büntetőhöz. Dufka futott a labdának, lövését Jánosa óriási bravúrral védte. A kapusok egyébként mindkét oldalon remekül teljesítettek, a mérkőzés során Jánosa és Kámán egyaránt több bravúrt mutattak be. Lélektanilag fontos volt a kihagyott 11-es, a Hévíz magabiztosabb lett, és 10 perc után növelte is előnyét. Újabb 11-es következett, ezt is Török Milán végezte el, ebből is gól lett. 2-0-al vonultak az öltözőbe a csapatok. A második félidőben felé lett a keszthely, kicsit kényelmesebben focizott a Hévíz, kiegyenlítődött a csata a pályán, kevesebb szép és több küzdelmes jelenettel. Az eddig sportszerű találkozót apróbb-nagyobb szabálytalanságok tarkították, a folyamatos játék hiánya egysíkúvá tette a mérkőzést. A lefújás előtt 5 perccel a 85. percben ismét megvillant a Hévíz, a csereként beállt Tóth Gergő szerzett nagyon szép gólt, beállítva ezzel a magabiztos 3-0-as hévízi győzelmet. Köszönhetjük gyakorlatilag ezt a mérkőzést a János Attibinek, aki visszahozta a mérkőzésbe a csapatot, mert gólra 11-es kapni az fegyelmezetlenség, és valahogy ez tükrözte is a mai játékunkat. Az eredménye elégedett vagyok, a játék abszolút nem. Ahhoz, hogy a hátrajövő két bajnoki mérkőzésen mi 100%-ot tudjunk nyújtani, nagyon sokat kell javulnunk játékban.